A Duna-Tisza közén kevés olyan láv vagy mocsár marad fenn, mint a Kolontó. Természetes nádasában és bokorfüzesében található a Duna-Tisza közének legnagyobb gémtelepe. Próbálnánk sárkányrepülővel fölmérni és leszámolni a gémtelepet. Ez azért is fontos lenne, mert idén megpróbálnánk drónnal is repülni a területet, hogy fototérképet lehessen csinálni, és az ugye előre föl kellene mérni, hogy hol vannak a telepek. A kétszemélyes sárkányrepülővel jól lehet adatokat gyűjteni. Csaba a kézfelvételeken megszámolja a fészkelő párokat és fotótérképet készít. Ez a módszer jobb, mint a földi adatgyűjtés, mert kisebb a zavarás és pontosabbak az információk. A sárkányrepülős felmérés után Csabának közelebb kell mennie a madarakhoz. A speciális nádjáró használatával gyorsabb a munka. A zavarási idő így lerövidült. A mai nap célja a szaporulat felmérése és a fiatal egyedek gyűrűzése. A gyűrűzést több természetvédelmi őr közösen végzi. Ő fogja kapni a 9P0 kódú színes gyűrűt. A gyűrűk felrakását csak vizsgázott gyűrűző csinálhatja. A fiatal madarakra több gyűrű is kerül ilyenkor. A gyűrűzött madarak jól nyomon követhetők, így vonulásukról, kóborlásukról is képet kapunk. Oké, akkor őrsted, légy szíves vissza a madarat a fészekbe. Okay. Ez már szép nagy fióka, hogyha ki is mászik a fészekből, akkor vissza tud menni, és a szülőket etik, amíg ki nem repül a madár. Jó méretű ez a fióka. Így van. Meg lehet gyűjteni. Talán el is csípem. Szuper. Akkor a bal lábra a fémgyűrű. Jön, ő lesz a 9P1. Ezt a nevet kapja. Vissza a fészekbe. Írtál mindent ma? Igen, van. Sikerült meggyűrűzni 4 nagy kócsagot és egy kis kócsagot. Most már kifele kell mennünk, mert lassan lejár az időnk, az 1 óránk, amit bent tölthetünk, jó? Az Ipoly völgy egyik mocsaránál vagyunk, ahol az énekes hattyúk fészkelnek. Ez a madárfaj azért különleges, mert 2005 óta fészkel itt ezen a területen. Egyedül ez az egy pár van a Kárpát-medencében. Minden évben 6-7 tojást biztos, hogy rak. 2-3 fióka minden évben kirepül. A hattyúfészekkel is volt olyan baj, hogy a disznó be tud menni és szétdíbolja ezeket a telepeket. Látható is itt a nádasban, hogy mindenfelé ilyen disznófolyosók vannak. Eszményi élőhelye a vaddisznónak ez a terület. A Dejtár község határában található Nagy-tó madarakban leggazdagabb vizes élőhely az Ipoly mentén. A mocsár számos fajnak nyújt fészkelőhelyet, belső része 2 évtizeddel ezelőtt kiégett. Ennek köszönhetően itt nagy, nyílt vízfelület jött létre. Fióka van. Mi van most? Április 24. Ez hogy lehetséges? Nem értem a dolgot. De miért nincs ennek a szülőkkel? És most itt van több tojás? Vagy nincs itt már semmi? Nincs. Nem értem. Ott a tojás? Hány tojás az? 3? Ezt nem értem az egészet. Jó, hát egy gyors dokumentálás, és aztán megyünk is. Túl korán keltek ki a fiókák, de vajon ennek mi az oka? Azért fontos a dokumentálás, mert segít a későbbiekben megérteni a hasonló helyzeteket. Jó 2 héttel korábbi a fiókáknak a kelése, mint ami megszokott itt. Ez sajnos elhalt. A Természettudományi Múzeum számára begyűjtjük ezeket az áptojásokat, mert teljesen fölösleges, hogy itt maradjon. Hát abba bízunk, hogy előbb-utóbb ennek a 13 éve sikerrel költő párnak az utódai is valahol ebben a térségben fognak gyökeret verni. Ádámot tovább izgatja a kialakult helyzet. Drónt azért használ, hogy minél kisebb zavarással tudja megfigyelni a fészkelőhelyet a mocsárban. Ádám a nyomára akadt az egyik szülőnek. Ilyet én még nem láttam. Van egy hattyúfészeknek tűnő valamink, van egy öreg madár, ami bujkál ennek a furcsa fészekszerűségnek a közelébe. Ádám végre megnyugodhat. Látszik, hogy idén is sikeres volt a költés, 3 fióka sikeresen kikelt. A kikelés helyétől pár kilométerre sikerült megtalálni egy korábban meggyűrűzött fiatal egyedet. A nyakgyűrűnek köszönhetően jól beazonosítható az új fészekrakó.
A kitartó természetvédelmi munkának köszönhetően egyre többet tudunk az ipolymenti fészkelésekről. Az őrszolgálati munkában az egyik legfontosabb dolog a megfigyelés és az adatgyűjtés. Ez a Borsodi Mezőség Tájvédelmi Körzet, és Szalakóta audiokamerát fogunk kihelyezni. Egyébként sok fajt kameráztak már be, a legtöbb azok nyitott fészekben költő fajok, azok viszonylag egyszerűek, ott egy kamerával meg lehet oldani. Itt viszont a odú belsejére is kíváncsiak vagyunk meg, hogy az odún kívül mi zajlik. Az élőadás indítása nem csak a lelkes nézők számára jó megoldás, a kutatók épp az ő segítségükkel és a felvételek elemzésével juthatnak értékes információkhoz. A kameratelepítés persze csak egy része a Szalakóta védelemnek. A Szalakóta visszatelepítési programnak nagy múltja van. 25 éve kezdte el a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület bükkihelyi csoportja. Napjainkra a Borsodi Mezőség Szalakóta állománya elérte a 150 fészkelőpárt. Ennek több mint 90%-a mesterséges odúban költ, hiszen ma már nincsenek meg azok az öreg odvasfák, amik eredetileg természetes fészkelőhelyet adtak ennek a fajnak. A program a fák pótlásával is próbálkozik, olyan fafajokat telepítenek, amelyek gyorsan nőnek és hamar odvasodnak. A Szalakóta Live program keretében több mint 10 000 fát ültetnek ki, és pár évtized múlva ezek az odvasodó fajok kiváltják a mesterséges költőhelyeket. Addig is nyomon követhető az interneten egy Szalakóta család életének minden pillanata. Ide, ahová most tartunk befele, ez önmagában több mint 820 hektáros medence. Ez a darvaknak az egyik éjszakázó helye, és itt leszámoljuk a ma este behúzó darvakat. Ez most úgy néz ki, hogy beindultak a madarak, több irányból is jön csapat, úgyhogy ugye amikor ezek a kiugró maximális példányszámok vannak, ezek általában mindig jó idő itt nálunk, és akkor északról jön északon egy hirtelen lehűlés, és akkor onnan letolja a madarakat. Ugye innen meg nem mennek tovább, ez teljesen jó a hőmérséklet, és akkor úgymond összetorlódnak. És akkor ebből fakad az, hogy vannak ezek a évek közötti nagy különbségek. Ugye amíg néhány tucat madárról van szó, addig gyakorlatilag számszerűsítve meg tudjuk számolni. Amikor már ettől jóval több madár van, akkor pedig becsléssel, tehát egy 50-es csapatot megszámolunk, és akkor gyakorlatilag, hogy hányszor akkora a nagy csapat. A kondástavon nem ritka, hogy egyszerre akár 50 000 daru is összegyűlik. A tapasztalt öreg madarak szállnak le először, hangos krúgatással jeleznek a levegőben keringő társaiknak. A szinkronszámlálásnak köszönhetően a természetvédelem pontos információval rendelkezik a darvak épp aktuális számáról. Ez legalább annyira fontos a fajvédelme szempontjából, mint az elektromos vezetékek okozta sérülések ügye. Ha nagyon sűrű köd ereszkedik a területre, akkor nem látják jól a darvak a légvezetékeket. Ilyenkor gyakori a légvezetékekkel való ütközés, ami legtöbbször a madarak halálát okozza. József rövid autózás után észre is vesz az út melletti szántóföldön egy elpusztult példányt. A másik irányból is több madárteteme került elő. József rögzíti a tetemek helyének GPS koordinátáit. A rendkívül rossz daruhelyzetet nem csak a köd miatt kialakult kis látótávolság, hanem az aszályos időszak is fokozta. GPS-szel a pontokat azért vesszük föl, későbbi adatfeldolgozás során pontosan tudjuk a helyszíneit az elhullásoknak, és így meg tudjuk nézni, hogy melyek azok a légvezeték szakaszok, amelyek a leginkább veszélyesek a éjszakázó daruvonalási útvonalak mentén. A még életben lévő sérült állatokat a szegedi vadasparkba szállítják. Ott élnek, amíg felépülnek a sérülésekből. Mint minden hasonló hivatásnak, a természetvédelmi őr munkájának is megvannak a napfényes és az árnyasabb oldalai. Kétségtelenül az a legszebb és leghálásabb része, ha sikerül egy védett fajt, vagy akár egyetlen egyedét is megmenteni. Nézd meg a teljes filmet! Akcióban a természetőrzői, földön, vízen, levegőben a madarakért, kattints a természetre, Filmdzsungel Stúdió.